Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassa meg a keresztény gyülekezet mai napra, Szent Háromság ünnepére jelölt epistolai szentigét, az igehirdetés alapigéjét. Megírva találjuk Pál apostolnak az efezusiakhoz írott levelében, az első fejezet harmadik versétől a 14. versig terjedő szakaszban következőképpen. Áldott a mi Urunk Jézus Krisztus Istene és Atya, aki megáldott minket mennyei világának minden lelki áldásával a Krisztus által. Mert ő benne kiválasztott minket magának már a világ teremtése előtt, hogy szentek és fedhetetlenek legyünk előtte szeretetben, előre el is határozta, hogy gyermekeivé fogad minket Jézus Krisztus által, akarata és tetszése szerint, hogy magasztaljuk dicsőséges kegyelmét, amellyel megajándékozott minket szeretett fiában. Ő benne van az ő vére által, ami megváltásunk, bűneink bocsánata is, kegyelme gazdagságából, melyet kiárasztott ránk teljes bölcsességgel és értelemmel. Mert úgy tetszett neki, hogy megismertesse velünk az ő akaratának titkát, melyet kijelentett ő benne, az idők teljességének arról a rendjéről, hogy a Krisztusban egybefoglal mindeneket, azt is, ami a mennyben, azt is, ami a földön van. Ő benne lettünk örököseivé is, mivel eleve elrendeltettünk erre annak kijelentett végzése szerint, aki mindent saját akarata és elhatározása szerint cselekszik. Hogy dicsőségének magasztalására legyünk, mint akik előre reménykedünk a Krisztusban. Ő benne pedig, miután ti is hallottátok az igazság igéjét, üdvösségetek evangéliumát, és hívőké lettetek, ő benne titeket is eljegyzett pecsétjével, a megígért Szentlélekkel, örökségünk zálogával, hogy megváltsa tulajdon népét az ő dicsőségének magasztalására. Ich las den Text für heute vom Brief des Paulus an die Epheser, Kapitel 1, Vers 3 bis 14. Das ist ein Text für die Meditation. Gyülekezet helyet foglal. Keresztény gyülekezet, drága testvéreim Jézus Krisztusban, a felolvasott, komplikáltnak tűnő pálapostoli ige szakasz vallomás a kikerülhetetlen kérdésről, az Isten kérdésről. Szent Háromság vasárnapján, amikor az Isten kérdés óhatatlanul is előkerül minden esztendőben, két jeles látogatónk van ezen az Isten tiszteleten. Két neves farizeus, Nikodémus az egyik, és Pál, a volt Saul Gamáliel tanítványa a másik. Az egyik kérdez, ahogy az oltár elől olvasott igében ezt hallottuk. Nekem nagyon szimpatikus, amikor egy öreg ember még nem telt be minden ismerettel, aki tanító létére is nem röstel, kérdezni és tanulni is szívesen szeretne a názáreti Jézustól. Kétszer is elhangzik az ajkáról a szó, hogyan, hogyan van ez? A másik Pál apostol, aki választ kapott élete nagy kérdésére, és most tanúskodik, vall. Egy kedvenc gyülekezetnek írja levelét, vagy körlevelét az efezusiaknak, és mindkét öreg farizeus a mi számunkra sokat mondó lehet ezen a napon. Így mondom, segítségünkre lehet. Elsősorban természetesen az utóbbira, Pál apostolra figyelünk, aki eszerint, a textus szerint megvallja hitét a Szent Háromság Istenbe.
Tudom azt, hogy el lehet hárítani az egészet, amiről eddig is szóltam, meg az egész mai témát, mondván azt, hogy nekünk nem Isten kérdésünk van, hanem élő Istenünk van. És legitim módon egy szószékről nem szabad kérdésekről beszélni vagy előadást tartani, hanem az élő Isten nevében kell hirdetni az ő mondani valóját és szavát. Tudom, hogy azt is lehet mondani, nem az a fontos, hogy mi kérdezünk, hol van az Isten és milyen az Isten, hogyan vannak az ő dolgai, hanem az a döntő, hogy ő kérdez minket, Ádám, hol vagy, ember, hol vagy, mi van az életeddel. És mégis valahogy úgy vagyok, mint a híres Helmut Tilicke német professzor, aki ige hirdető korában, II. Világháború után Hamburgban egy prédikációs kötetet adott ki azzal a címmel az Isten hallgatása, miután azt írja, hogy a teológián ugyan azt tanulta, hogy a teodicea kérdés, az Isten igazolásának a kérdése nem lehet kérdés protestánsok között, de ott a romos Hamburgban újra még újra azt kérdezik tőle, hogy miért hallgat az Isten, vagy miért engedi, hogy ennyi vagy annyi szenvedésen keresztül menjen egy nemzedék, és ezért ő az ige hirdető nem teheti, hogy ezeket a kérdéseket hallatlanul hagyja elmenni a füle mellett, és próbált válaszolni ebben az ige hirdetés sorozatban, hallgat az Isten, vagy Isten hallgatása. Sőt, azt merem vallani, hogy az Isten kérdés az úgy ágaskodik bennünk, valamennyinkben, a mi évszázadunkban is, hogy igazi, sőt, egyetlen kérdéssé válhat. Három nevet említek, egészen különböző típusú ember, gondolkodó vagy író. A spanyol Unamuno, az orosz Dostojevski és az angol Samuel Beckett, három különböző ember nagyon egy a következő véleményben. Unamuno azt írja, egyedül van-e az ember az univerzumban, vagy van-e fölötte valaki, nálánál magasabb intelligencia? Ez a kérdés izgat engem mindenek felett. Pedig annyi minden másról is írt. Samuel Beckett, a Godóra várva írója, a következő mondatot írja le. Egyetlen döntő kérdés van itt a Földön. Isten léte vagy nem léte, és ez határoz meg mindent, engem is. Dostojevski egy karcolatában beszélgetést közöl. A főszereplő Csatov ezt mondja barátainak, idézem, beszéljünk egyszer a fő dologról, ezeket most hagyjuk, majd később beszélgetünk, de beszéljünk most a fő kérdésről, és aztán beszélgetni kezdenek, van-e Isten vagy nincs, milyen legyen az ember, ha nincs Isten, s ha van Isten, egyáltalán élhet-e az ember, ha nincs Isten? Egyedül izgató kérdés, fő kérdés, ami tulajdonképpen érdekel. Így van ez? Egyrészt az ige hirdető feszeng ilyenkor, mit mondjon? Másrészt őszintén örülök, hogy legalább egyszer egy évben mi evangélikus lelkészek is rá vagyunk kényszerítve arra, hogy ne részletkérdésekről beszéljünk, hanem erről az egyetlen, döntő, meghatározó fő kérdésről gondolkodjunk és valljunk. Ne a hivatalos proklamálás hangját hallják most testvéreim szavaimból, hanem az együtt szenvedés, az együtt érzés, az együtt viaskodás vagy töprengés mondatait. József Attila kínlódása, felismerése elgondolkoztatott. Azt olvasom, hogy valljalak, hogy tagadjalak, segíts meg mindkét szükségemben.
Az ember segítségre szorul, ha erről a kérdésről vallania kell, mert parányinak érzi magát az Isten kérdéssel szemben. És még mielőtt Pál apostolra figyelnék, megemlítem azt, hogy sok a meglepetés ezen a ponton a lelkipásztor számára is. A biztos hívőnek mondott emberek néha kételkednek és kérdeznek, hogyan is vannak ezek az alapvető dolgok. Máskor hitetlennek kikiáltott emberek hittel és alázatosan vallanak, meglepetésszerűen. 11 évvel ezelőtt, 1977-ben, amikor a Vigília című újság karácsonyi körkérdése Isten és én címmel berobbant a magyar szellemi életbe, Zelk Zoltán válasza lepett meg engem leginkább az érdekes sorozatban. Már 1955-ben leírta, de én akkor olvastam először: szél fújt a levél a világ, de hol az ág, de ki az ág? Kérdezte őszintén és becsületesen. Azt is írta: ha gödörben, ha bánya mélyben, én egek nélkül sose éltem. Vallomás, amire azelőtt vele kapcsolatban én nem gondoltam. És 1975-ből származik, már nagy beteg volt, az a két sora, amit így ír: barátaim azt hiszik, hogy fekszem, nem tudják, hogy járni tanulok megadóan Isten oldalán. Egy magát addig nem hívőnek valló ember furcsa, különös, őszinte, becsületes vallomása a kezdő lépésekről az Isten oldalán. Nem folytatom, csak érzékeltetni szeretném, hogy itt nagy meglepetések érhetnek bennünket, hogy nem vagyunk olyan értelemben klasszikus hívők, hogy kételkedés árnyai, vagy kérdéseink sokasága föl sem vetődhetnek. És nem vagyunk elkönyvelhető hitetlenek úgy, hogy a mi bensőnkből is föl ne szakadna a kérdés, ki az, akiről beszélnek a keresztények, ki az Isten, és mit akar velünk. Mi nem vagyunk végleg elkönyvelhető emberek, úton vagyunk kérdezők és vallók egyaránt. Most figyeljünk arra, hogy Pál apostol kedves körlevelében, az efezusi levélben apostoli vallomásként hogyan válaszol nekünk, ma őt figyelő embereknek. Mi az ő felelete? Így fogalmazom, néhány mondatba összefoglalva Pál szavait: az Isten kérdés Pál apostolnál Jézus Krisztus központú. Pál apostol alázatosan az imádság pozíciójában felel. Hangja személyes hang, egy néppel kapcsolatos, de az egész emberiségre érvényes, és életcélt mutató, amit mondani tud Istennel kapcsolatban. Figyeljünk csak! Jézus Krisztus központú a mondani valója. Igaz ugyanaz, hogy előfordul a Szent Háromság minden személye e felolvasott textusban: az Atya, az ajándékozó, áldott Úr, és a Szentlélek, Krisztus lelke, a pecsét, a zálog. Mégis mindent Jézus felől néz, hallgat, figyel és így vall. Teológusok így fogalmazzák: Pál apostol nem metafizikailag tájékozódik, hanem a történelem felől. Az előző, a filozófiai út mindig zsákutcába vezet. Az utóbbi mindig a názáreti Jézus közelébe visz. Mi nem tudunk máshogyan beszélni igazán hitelesen Istenről, úgy látszik, csak Jézussal kapcsolatban.
Igazuk van azoknak a 20. századi teológusoknak az én megítélésem szerint, akik azt írják, idézem, legitim módon Istenről beszélni csak Jézus Krisztussal kapcsolatban tudunk mi emberek. Ő az, aki szóba hozza, a róla és a tőle való beszéd teszi ügyünké az Isten kérdést. Eddig az idézet. És valóban, ha az Új Testamentumra hallgatunk, be kell látnunk, hogy ez a könyv Istent, a titokzatost, a mindenhatót, az örökkévalót összekapcsolja a názáreti Jézussal. Ennek az ókorban lejátszódott történésnek, a Jézus esemény sorozatnak a közlésében fogjuk fel azt, hogy mennyire igaz, nem lehet kikerülni őt, ahogy ő magáról mondta, hogy senki sem mehet az atyához, csak én általam. És fogadjuk el Pál apostol vallomását így, hogy az Isten kérdés mindig Jézus kérdés, ha akarjuk, ha nem. Hogy kinek mondjuk, kinek tartjuk őt, a titokzatosat, ez a szó is szerepel a textusban, azt Jézus tudja hitelesen megmondani, bemutatni, illusztrálni nekünk. Luther évszázadokkal ezelőtt leírja ezt a mondatot, vagy nincs Isten, vagy ő az a názáreti ácslegény, akit fára feszítettek. Nem ismerek más Istent, csak őt. Merész mondat a maga korában is, de valami abból, amit mi is érzékelni tudunk, hogy mi Isten kérdését csak Jézus felől tudjuk megközelíteni. Ő az, akiben látjuk, ki az Isten és mit akar. Pál apostol így van tehát, Jézus Krisztus hitét vallja meg, amikor az atyáról beszél. Másodszor nagyon fontosnak érzem, hogy Pál alázatosan szól az imádság pozíciójában. Úgy van, ahogy a másik reformátor Melanchthon tanította, hogy az Istent imádni kell és nem magyarázni. Úgy van, ahogy a főpapi imádságban Jézus kijelenti, hogy az az örök élet, hogy megismerjük őt, azt, aki őt küldte, de ezt a főpapi imádságban mondja. A protestantizmusban nagy hiány, talán az evangélikusságban leginkább, hogy ez az adoráció, ez a térden állás, ez hiányzik belőlünk. Istennel is úgy beszélünk, és róla úgy szólunk, mint akik nagyon bizalmas családi viszonyban vannak, és ez jó. De azért tudnunk kell, hogy a térden állás is hozzátartozik az imádsághoz. Az nem véletlen, hogy két fejezettel később a híres páli imádságban, itt az Efezusi Levél 3. fejezetében Pál maga is megmondja, hogy és meghajtom térdemet, és utána elkezd imádkozni. Istenről beszélni levett sarukkal, vagy az imádság pozíciójában térden állva lehet. Nem olyan tárgy ő, akiről vagy amiről mi előadást tudunk tartani. Istent imádni szabad csak, és az ember egyféle módon viszonyulhat hozzá alázatosan. Nagyon tetszik nekem az is, amit Pál apostol szavaiban érzek, hogy személyes hangú, amit mond. Ha tetszik, szubjektív, és ez nem szégyelni való. Olyan valaki, aki érdekelve van ebben az ügyben, és nem egy objektív előadást tart. Egzisztenciálisan az egész lénye érdekelve van, körön belül van, magáról vallja, hogy ő megáldott embernek tudja magát. Angazsálva van ebben az ügyben, az Isten ügyében, nem rajta kívül történő, lejátszódó események sora, hanem az ő életén keresztül szűrt mindaz, amit mondani tud. Minket akkor izgat igazán Isten kérdése, ha
ha fölvetődik bennünk, hogy mit akar velem, személy szerint, én miért vagyok itt, mi az életem célja, tartalma, értelme, miért születtem most és nem máskor, és itt és nem máshol. Ez a személyes hangú vallomás, ami Pál apostol tolláról vagy ajkából fakad, ez imponáló számomra. De az is, ahogy egy néppel kapcsolatos, és végül az egész emberiségre kiterjed a mondani valója. Egy új népről, a hívő népről, az új szövetség népéről szól. Kiválasztott néppel kezdi, és az egész föld minden lakójára érvényesen hirdeti, hogy Istennek mindenhez köze van, és ami Jézus Krisztussal és Jézus Krisztusban történt, az nem egy piciny parányi hely vagy egy nép ügye, az egész világé. Szeretem ezt a néphez, emberekhez kötöttséget és azt a világ méretű perspektívát, amit Pál apostol itt megvall. És végül életcélt mutató, amit Pál itt ír és mond. Mi az élet célja? Isten magasztalása. Háromszor szerepel ez a különös kifejezés, hogy arra valók vagyunk, hogy szóval és élettel magasztaljuk őt. 6. versben magasztaljuk dicsőséges kegyelmét. 12. versben dicsőségének magasztalására legyünk. 13. versben, hogy megváltsa népét dicsősége magasztalására. Nem mást magasztaljunk, és 20. században újra és újra figyelmeztetni kell az embert, hogy a másik ember nem méltó magasztalásra. Ne önmagunkat, és ezt minden században újra el kell mondani, mert az ember hajlandó magát hibátlannak vagy tökéletesnek vélni, és mindenki mást kritizálni, hanem magasztalni egyedül őt. Igen, élettel és szóval, vagy így is mondhatom, életemmel és halálommal magasztalhatom őt. Nem tudom itt ki, hogyan fogalmazná meg, ha rákérdeznék, hogy mi az élet célja. És most nem is vizsgáztatok, és nem mondom, hogy csak ez az egyetlen helyes, de elgondolkoztató, amit Pál élet célként mutat, hogy magasztaljuk az Istent. Azzal fejezem be, hogy a 60-as években volt olyan tendencia a protestáns teológiában, hogy legyen a teológia antropológia, embertudomány. Magam is tartottam Herbert Brownról előadást, aki expressis verbis ki is mondta, akkor újságírók kérdezték, hogy nem csak lehet a teológia antropológiává, hanem kell is, hogy az legyen. Mert másképp az ember képtelen megérteni, egyszerűen nincs hozzá antennája. Ma egészen ellenkező kívánság hangzik a teológia berkeiben. Így fogalmazom, legyen elég az emberről szóló beszédből, és beszéljünk újra csak Istenről. Nem igaz, hogy csak az érdekes a kereszténységben mondani valójában, hogy mit tud mondani, használni etikai vagy szociál-etikai kérdésekben. Ott a könyvek ilyen címmel jelentek meg, vocu, mire való a kereszténység? Hanem az érdekes, hogy ki az, akiről, akivel beszélünk. Még az sem igaz, hogy az egyház érdekli ma újra az embereket, mint ahogy sokszor mondják nekem ma, azt hiszem, hogy az embereket igazán Isten érdekli. Az egyháznak az a dolga, hogy róla beszéljen. Ki beszéljen, ha nem mi? Róla, Istenünkről. A századfordulón Nietzsche Zarathustrája az erdőből kijövett, rákérdezett emberekre, hát nem tudjátok, hogy meghalt az Isten? Évtizedeken keresztül visszhangzott ez a rettentő mondat emberi lelkekben. És én úgy hiszem, a század végén dzsungelből, a történelem erdejéből kijöve
az egyháznak ezt kell kérdeznie, hát nem tudjátok, hogy él az Isten? A 20. század utolsó szakaszában is. Én itt szeretnék hallani Pál apostol szavai nyomán a kikerülhetetlen kérdésről, magáról, Istenről. Él ő, Jézus Krisztusban megismerhetem. Alázatosan és imádsággal közeledek hozzá, személyes hangon beszélek felőle. Tudom, nem csak egy kiválasztott néppel, de az egész emberiséggel kapcsolatos az ő szándéka és akarata. És lehet az életem célja, amit ez az ige mutat, az ő szüntelen magasztalása. Amen. Imádkozzunk. Istenünk, te ismersz minket igazán, ismered kérdéseinket, gondolatainkat, kétségeinket, hitünket is. Köszönjük, hogy nem hagysz bennünket mellé beszélni, és direkt választ kívánsz. Hitünk felől érdeklődsz ezen a mai istentiszteleten. Erősítsd a mi hitünket, kérdéseinkre adj választ. Nyisd fel előttünk szentírásodat, megvilágosodjék a te igéd. Hirdettesd evangéliumodat. Újra és újra tarts meg személyes kapcsolatba minket te veled. És tégy minket bizonyságtevő gyermekeiddé ezen a földön, ahol oly sokan kérdeznek utánad. Amen.